tény, hogy az intelligencia egyik megnyilvánulás formája az, hogy az egyén kicsit felülről tudja nézni a létezését, életét, önmagát és a többiekét is. Egyfajta, nem jó szó kívülállóként, de egyfajta tudatos lényként. Oké? Ez mindig kialakul. Miért? Egyszerű, nem titok. Azért tudom megélni az anyagi világot, mert azonosulok vele. Ha nem azonosulok a testemmel, nem zavarna, hogy mondjuk megsérül, vagy hogy meghal. De így, hogy zavar, ezért félek, figyelek rá, óvatos vagyok vele. Ha nem azonosulok azzal, hogy van halál, akkor nem érdekel, hogy egy gyermekem éle vagy meghal. Hát úgyse hal meg. Nem érdekel, hogy a feleségem, a családom éle vagy meghal. Ugye? Nem érdekel az, hogy van, amit enniük, inniuk. Az élet, mint olyan, csak azért valódi, mert azonosulsz vele. A lehetőségekkel, a szabályokkal, a korlátokkal, ezáltal az adományaival, a gyönyörű dolgaival. Mert az életnek rengeteg szépsége, borzasztó sok szépsége van. De valahol ez annak köszönhető, hogy azonosultunk vele, hogy elfogadtuk azt, hogy meg fogunk halni. Hogy elfogadtuk, hogy van betegség, hogy van szegénység, van gazdagság, hogy ez miket jelenthet. Hogy azonosultam, hogy a testemmel van nemi vágyam, ugye? Hát ezek mind azért vannak, azonosultam vele. Ez kicsit olyan, mint amikor van a sakkjátszma, és ott vannak ugye a gyalogok, a huszár, a ló, és azt mondja a huszár, hogy én huszár vagyok, azt mondja a gyalog, hogy én gyalog vagyok. Futó meg azt mondja, hogy futó vagyok. Oké? Ezért tudják a lépéseiket. Ugye a futó megy átlókon, a ló lélépésben ugrik. Ugye? A huszár, bocsánat. Sakkosok azt mondják, hogy ló, mindjárt leesnek a székről. Mint a katonák nem mond azt, hogy tank, tudod, a harckocsira. A sakkos nem mond azt, hogy a huszár, hogy az ló. Erről sokan mondták nekem, hogy ne lovasszam a huszárt, mindegy. Lényeg a lényeg, hogy a huszár sosem tudja átlátni a játszmát. Nem, miért? Hát őt azért kell irányítani. És zseniális, ugye, lecsapkod mindenkit, síts, hogyne. A zseniális, legjobb, egyik legintelligensebb ugye, játékforma, hogy a huszárral való trükközgetés. Huszárok, ami 2 van. Hát zseniális. De kell valaki, aki átlátja a játszmát. Miért? Mert ő nincs a játékban. Ugye a játékos ott van föl és nézi. Kívülről. Figyeli. Vagy ha tud vaksakot játszani, akkor is figyeli, csak ott van a tábla a háta mögött, nem is látja, de belül éli, mert figyeli messziről. Önmagát, a játszmát, a fejét, mindenét. Tehát így képzeled a dolgot, hogy abban a pillanatban, ahogy ez egy adott dimenzió, anyagi univerzum, sakktábla, számodra már kevés, akkor tudatos figyelem által felé emelkedsz, és akkor fogod tudni elkezdeni átlátni. Ez mindig bekövetkezik, mindig, csak nem mindig az életedben, vagy nem mindig neki az életében.